A műsorszám termékmegjelenítést tartalmaz. Köszöntöm Önöket! 1963. november 22-én végzetes lövés érte John F. Kennedyt, az amerikai Egyesült Államok elnökét Dallasban. A tettest letartóztatták, de összeesküvés elméletek születtek arról, hogy valójában kiállhatott a merénylet mögött. A Matthias Corvinus kollégium előadásán erre a kérdésre keresték a választ. A köztérben számítunk figyelmükre. Ez a világ legjobban kivizsgált eseménye. A Wolven Bizottság 26 oldalas jelentést tett közzé, ebből 800 oldalas még én is megtaláltam egy pesti antikváriumban. Új és új bizottságok, új és új tanú meghallgatásokat hoztak. Elképesztő. Ez a minden résztvevő, minden percét, utóéletét, előéletét, családikat, mindent tudunk. Az emberek többsége mégse hiszi el a vizsgálatok eredményét. Érdekes kérdés az, hogy miért. Na, de egyelőre maradjunk a tényeknél, jó? Próbáljunk megfeledkezni mindazon elméletekről, amelyet a különböző önkéntes nyomozók, újságírók, riporterek, filmrendezők zúdítottak ránk az elmúlt közel fél évszázad alatt, sőt már több mint fél évszázad, igen. Ha soha veszük a közismert tényeket, józan fejjel végig gondoljuk a következtetéseket, ki fog derülni, hogy nincs rejtély mögötte, ezért adtam könyvemnek ezt a pofátlan címet, hogy a nem létező rejtély. 1963. november 22-én pénteken fél egykor napfényes meleg idő van Dallasban. Texasba látogató amerikai elnök John Fitzgerald Kennedyt és kísérletét szállító kocsi sor indul a Love Field repülőtértől, és ahol üdvözlik az elnöki párt, ez az a híres ruha, amit állítólag őriznek valahol még a vérfoltokkal, Jackie Kennedy híres ruhája. Mindenhol sárga rózsát kapott a híres texasi dal, The Yellow Rose of Texas miatt, egyedül itt kapott vörös rózsákat, ő is csodálkozott egy kissé. Ha szeretném az ilyen misztikus előjeleket, akkor ezt föl tudnám használni egy ilyen regényhez. Megindul a kocsis, ez a híres kép, tehát az elnök a második autó hátsó ülésén ül, feleségével előttük lehajtható üléseken John Connally Texas kormányzóját látjuk, legelől pedig a sofőr és egy biztonsági ember. Kennedy, mint annyiszor, most is nagyon sokat adott. Hát miért ment Dallasba? 63-ban vagyunk, jön a választási év, Texas nagy állam, a legnagyobb államok egyike Alaszka után, csak Alaszkának nincsen lakossága, Texasnak megvan, és ezért nagyon sok az elektori szavazata, tehát Texas meg kell nyelni. Ezért megy Dallasba. Feleségét megkérte, hogy vegye le a napszemüvegét, és nem húzatták fel a kocsinak a fedőlapját, hogy lássák őt az emberek, mert Jackie Kennedy olyan népszerű volt, mint egy film sztár, és hát őt be kellett mutatni mindenképpen. A titkosszolgálat felháborodásával Kennedy többször kétszer megtette azt, hogy megállította az autót, odament ilyen gyerekekhez, akik ünnepelték őt és kezet fogott velük. A titkosszolgálatnak a fejét fogja, hogy a jó Isten, mit lehet ilyenkor csinálni, de a Kennedy családnak mindig vállalnia kellett a veszélyt, ezért volt olyan sok áldozat a családban, ez volt a híres Kennedy átok. Maradjunk a tényeknél. Megérkeznek a híres Daily Plázára, Dealey Daily Plázára, amit egy sajtómágnásról neveztek el. Sokan felteszik a kérdést, hogy miért kellett kitérni, hogyha elmentek tovább a Walmartra, akkor miért kellett itt kitérni? Azért, mert csak erről az útról lehetett ráfordulni a Walmartba vezető útra, tehát nincs itt semmi rejték. Itt a híres tankönyvaktár, és máig ezen a helyen Dallasban két fehér kereszt van a úttesten, az jelzi, hogy itt érték az elnököt a lövések, a három lövésből kettőt találta el. A elképesztő látogató mennyiség zúdul oda minden évben, még egy olyan alak is akadt, aki ott lett öngyilkos azon a kereszten, hogy miért ezt ne kérdezzék tőlem, ez már amelyik a rejtélyei. Szóval térjünk vissza. November 22-1963, fél egy. Kor a járókelők éjjeneznek, integetnek, Nelly Connally kormányzó feleség odafordul Kennedyhez. Elnök úr nem mondhatja, hogy Dallas nem szereti magát. Nem, ezt nem mondhatjuk. Valami ilyesmit mondott Kennedy, ezek voltak az utolsó szavai.
Három lövés dördült el. Az első senkit sem talált el, néhány járókelő később úgy nyilatkozott, hogy talán petárdának vagy kipufogőcső durranásának érezte a hangot. Értelmezte. Tehát itt van tankönyvraktár, Elm utca, Füves kis domb, Déli pláza, biztos sokan láttuk a GFK című filmet, ahol ilyen beültetett bábukon mutatják, hogy a golyó nem mehetett át úgy rajtuk. Hát az a baj, hogy az elnök és a kormányzó nem úgy ült, mint azok a bábuk egymás mögött, hanem Kennedy egy kicsit görnyetten jobbra hajolva, Connelly pedig balra hajolva. Ez az első golyó útvonal, a Kennedy görnyetten ültezi, a hátán ment be és a nyakán jött ki, hóna alatt átment a kormányzó testén, kezén és a combjában állt meg. Ez volt az első golyó. A második lövés volt az tehát, ami már testet talált. Kennedy a nyakához kapott, a sérült Connelly pedig a felesége karjába zuhant, így kiáltva, hogy Istenem, mindnyájunkat meg fognak ölni. Na most, aki ilyen golyót kap, az általában eldől. Kennedy egy rendkívül beteg ember volt. Háromszor adták föl az utolsó kenetet élete során különböző műtétekkel. Az Edison-kor volt a leghíresebb baja. De hogyha sorolnám, egyik lába rövide volt, mint a másik, és így tovább, egyik cipője magasabb talpú volt, fűzőt viselt most is. Tehát azért adtam azt a vicces morbid címet a fejezetnek, hogy a fűzője ölte meg Kennedyt. Ugyanis a fűző miatt nem dőlt el, amikor a golyó átment a testén, hanem helyben maradt, nyakához kapva, a fűző úgy tartotta. Helyszínen felvett filmen látható, hogy néhány ügynök már is a lövés zajának forrása a tankönyvaktár felé fordul. Következő lövés után harmadik lövés rettenetes hangot hallanak az autóba ülők, mint egy grapefruita valaki rácsapott volna egy baseball ütővel. A golyó letépi az elnök koponyáinak a bal oldalát, vért és agydarabkákat lövelve szét. A biztonsági ember, aki a volánnál ül, kicsit lassít, hogy hátra nézzen, a rémült Jacqueline Kennedy ekkor próbál kikapaszkodni az autóból. De Clint Hill, a titkosszolgálat tagja, a mögöttük haladó kocsiból kiugrik, előre rohan, fellép a sárhányra, visszatolja a First Lady-t, Greer a gázra lép, és a kocsi elszáguld a Parkland Memorial Kórház felé. Tehát itt a tankönyvaktár. Hat emeletes épület, a hatodik emelet le van zárva, a tetőnek olyan magas a mellvégy, hogy onnan nem lehetett kilátni, oda szaladtak fel össze a rendőrök, de aztán egyre lejjebb jöttek. Nagyon sokan, akik kitáltak és nézték, nézegették a tankönyvaktárt, és föltűnt, hogy mindenhol sok ember néz ki az ablakon. Ötödik emeleti ablakon nézett ki csak egy ember. Olyan is akadt, aki azt hitte, hogy biztonsági ügynök, mivel puskát látott nála. Na most, aki ilyen városokba járt, én például Jeruzsálembe jártam egyszer úgy, hogy hát sok tetőn láttam fegyveres embert, és tudtam, hogy biztonsági őrök, és így tovább a óvárosnál. Hány lövés dördült el? Mintegy 200 fültanú, 88% a három lövést hallott. 7%-uk kevesebbet, és csak 5%-uk hallott háromnál többet. Tehát akik azt mondják, hogy több oldalról vették tűz alá, azok a fültanúknak a 5%-ára alapoznak. Honnan jöttek a lövések? Tanúk többsége nem tudta megmondani. 28% szerint a tankönyvaktából, 12% a téren lévő füves dombocskáról, 2%-uk szerint több irányból. Tehát úgy vélekednek, hogy háromnál több golyót lőttek ki több irányból, azok a személyes főtanúk 2-5%-ának a vallomására alapoznak. Ez fontos. Három szemtanú pontosan meg tudta mondani, honnan jöttek a lövések. Sőt, még egy következő is, Howard Brennan, építő munkás, itt nézte a elnöki kocsisort, és föltűnt neki az ötödik emeleti ablaknál egy férfi, szólt is a feleségének, hogy akarsz látni egy titkos ügynököt, akinél fegyver van. Ő látta, hogy onnan lőnek, az ablakba pedig ott, az alsó ablakba pedig három fekete segédmunkás nézte a menetet, és ők fölkiáltottak, hogy amerikaiasan ez innen jött, és még azt is hallották, amikor a hüvelyek lezuhannak a padlóra, tehát még egyszer akkor tankönyvaktár, elnöki kocsisor, igaz? Távolodó autó. Sokan azt mondják, hogy a füves dombról lőttek. Most képzeljék el, innen lőnek így egy így haladó autóra, sokkal nehezebb, mint hogyha innen egy távolodóra, igaz? Tehát egész más. Mások is az utcán álltak, azt mondták, hogy látták, amint a puskával az ablakban ott áll valaki. Sokan Walter Brennan valomását érvényteníteni akarták azzal, hogy hát szemüvegét nem hozta magával. Igen, távollátó volt. Tehát innen láthatjuk, hogy mennyivel könnyebb innen lőni,
A hatodik emelet az angolul, a magyar ötödik emelet, ugye? Senkit nem téveszt meg, mert a földszint az első emelet náluk. Tehát itt van leginkább oldalt az autó, az első golyó ezért éveztetett szélt, innen már csak egy vonalba távolodó autókkal kellett lőni. Na most, ha innen lőtt volna valaki, hát akkor sokkal nehezebb, ugye? Ez a később elkészített ábra jelzi, hogy körülbelül mit lehetett látni az ablakból. Valószínűleg egy ág térítette az első golyó útját, és amikor a legkülönbözőbb számítógépes eljárásokkal golyók útját bemutatták, akkor három golyó kimutatták, hogy ebből a régióból érkezhetett mindenképpen ötödik emeleti első ablak. Amint a lövések eldördülnek, egy rendőrök látják, hogy galambok felszállnak a tankönyvraktárból, azonnal kitör a teljes pánik. Egy Marion Baker nevű rendőr leújik a motorjáról, besiet a tankönyvraktárba. Az igazgatóval együtt, tehát itt áll az a Zapruder nevű úr, aki a híres filmet készíti a lövések idején, és ez a második lövés, ami átmegy Kennedy hátán, nyakán és a kormányzó testén. Így ültek egymás mögött, tehát semmiféle okunk nincs arra, hogy kitaláljuk, hogy nem mehetett áthajtuk a golyó, és elnézést, és a harmadik lövés pedig az elnököt fején találja el. Tehát első lövés céltéveszt, második lövés itt megy be, harmadik sajnos oda, olyan sérülés szenved, hogy a kórházba 20 percig még életbe tudták tartani, aztán az orvosok lemondtak róla és közölték a feleségével, hogy halálos sebet kapott. Gyorsan lépjünk tovább. Ez a fotó ott készült el, az egyik újságíró készítette, és ő látott, az újságíró Jacksonnak hívták, ő csinálta később a híres fotót Lee Harvey Oswald haláláról, lelövésének a pillanatáról. Ez a Jackson látott egy embert az ablakba, és haját tépte, hogy nem fényképezte le. Később csinálta egy fényképet, a három fekete segédmunkás közül kettő látszik is, akik azt mondták, hogy fölőlük jött a lövés, és mindent hallottak. Oké. És még egy elég szörnyű kép a Zapruder-féle filmről. Tehát ez az a 313. képkocka, a YouTube-on mindenki megnézheti eredeti gyorsaságba, lassítottan, képenként, kiváló minőségbe, ajánlom figyelmükbe. Összeesküvés elmélet hívők sokan azt mondták, hogy hát nem lehetett hátulra jönni a golyónak, mert Kennedy hátra moccant. Hát igen. Ha alaposan megnézzük, akkor látszik, hogy amikor a golyó behatol a fejbe, egy picit előre moccan, és az agyából kilövelnek a agydarabkák és a vér és a csont, a rakéta effektussal hátra mozog. Ráadásul fűző is volt rajta, tehát ez is befolyásolta a mozgását. De azt hiszem, hogy sajnos eznek éppen pontosan látszik, hogy a véres darabkák előre lövelnek ki a fejből, tehát a lövés hátulról jön. Lépjünk tovább, mert ez elég szomorú kép. Ez a híres pillanat, amikor Jacqueline Kennedy ki akar mászni az autóból, ügynökök megjelennek és gyorsan visszatolják őt. Azt hiszem, hogy mind a két képet egy kicsit módosították, hogy ezt a véres autóbelsőt azért ne lássuk. Baker berohan a tankönyvaktárba, az első rendőr, szembe jön az igazgató, Roy Tralee. Először a lift hívógombját nyomogatják, majd futnak föl a lépcsőn, és szembe jön valaki, Lee Harvey Oswald. Azon a fegyvert fog a rendőr, hogy ki az, ismeri ezt az embert? Igen, igen, munkatársunk itt dolgozik. Jó, rendben van, futnak föl tovább. Oswald, mint egy munkatárs, lejön, kóla automatához megy, kiveszi a kólát és elmegy. Ezek után, amikor a rendőr körülnéznek a felső szinten, akkor hatodik emelet az teljesen zárva van, és ablakok zárva vannak. Ötödik emeleten nagyot füttyentnek, egy igazi orvlövészfészket találnak, könyves dobozokból kialakítva. A puska nem ott volt, a puska egy kicsit távolabb volt, ledobva a földre. Ezek után összegyűjtik a tankönyvaktár alkalmazottait, két ember hiányzik. Az egyik az, aki kiment, hogy kintről nézze az elnöki felvonulást, őt a rendőrök nem engedték vissza, de később jelentkezett, hogy ő az egyik. A másik Lee Harvey Oswald. Na, itt terelődik a figyelem Lee Harvey Oswaldra, és itt kerülünk a második gyilkossághoz. Senki se sejtette, hogy nincsen nagyobb összeesküvés mögötte, ezért Johnson alelnököt Kennedy halál után úgy szólítja meg a sajtótitkára, hogy elnök úr, ebből tudta, hogy előlépett sajnos. Az Air Force One-on felesége és Jacqueline Kennedy jelenlétében egy helyi lelkész által nyújtott imakönyvre téve a kezét leteszi az elnöki esküt.
Nagy vita volt, hogy el lehet-e vinni Kennedy holttestét a kórházból, a helyi hatóság aztán itt kell fölboncolni, de a titkosszolgálat emberei mindenkit félelőgtek, és végül is fölvitték a repülőgépre. Nagy szabású temetést rendeztek neki a Kapitóliumba. Egész világot bejárták ezek a képek. Hruscsov elnök személyesen elment a moszkvai amerikai konzulátusra részvételt nyilvánítani, több százezer lengyel látogatott el a varsói amerikai konzulátusra. Ez volt az első esemény Kennedy temetés, mert egyenes adásba közvetített amerikai eseményt a szovjet televízió, és 90-valahány ország képviselő jelentek meg a temetésen. Ez a híres pillanat, amikor Jacqueline szól a kisfiúnak, hogy itt viszik édesapját, és akkor a ifjabb, legifjabb John Fitzgerald Kennedy kicsit tiszteleg. Egy ilyen ágyútalpon vitték, és mögötte egy lovas nélküli ló haladt, ez a feleség ötlete volt, és rendkívül megható temetést rendeztek neki. Itt lehet nézegetni. Azt hiszem, hogy De Gaulle elnököt mindenki fölismeri, akár csak Haile Selassie-t, a többieket nem akarom így végignézni. Térjünk vissza ehhez az úrhoz. Ugyanis elmegy a tankönyvaktárból, hazaruhan albérleti otthonába, magához veszi a kézi fegyverét, fölkap egy jacket, és elindul. Ekkor már városszerte keresik. Városszerte keresik egy G.D. Tippit nevű rendőr, 39-es világháborús veterán, tehát ez az orvlövészfészek tankönyvekből, ez a fegyver, Manly Hell Carcano típusú puska, sokan azt mondták, hogy milyen vacakócska fegyver, 2011-es líbiai polgárháborúig használták. Nem olyan rossz fegyver ez. Ez a Tippit nevű rendőr, aki fölismeri Oswaldot, ezen az úton, a 10. és a Patton út sarkánál, Oswald itt halad, rendőr mellé megy, megállítja őt, kilép a kocsiából, Oswald megfordul, és közvetlen közelből rálő a rendőrre, 4 lövést ad le rá, 3 golyó hatolbe Tippit mellkasába, majd Oswald megkerüli az autót, odalép a földön fekvő rendőrhöz, közvetlen közelbe egy fejlövéssel végez vele. 12 szemtanúja volt ennek a gyilkosnak. Itt vannak a különböző személyek autókban, 2 babysitter lány az ablakból nézte, különböző bevásárló asszonyok, sofőr, 12 szemtanúja volt a gyilkosságnak. Azonnal szirénázó rendőrautók mindenhonnan. Oswald bemenekül egy cipőbolt bejáratához, majd egy moziba. A moziba máig így jelzik a széket, ahol állítólag Oswald leült. Nyilvánvalóan többször kicserélték azóta a székeket meg a berendezést, de hát az emlék az emlék, ugye? Amerikában minden emléket megőriznek. A rendőrök megállítják a filmvetítést, Oswald dulakodni kezdvek, mikor letartóztatják, rendőri túlkapásról kiabál, és tiltakozik, amikor, pedig már rendőrök azt üzenik mindenhol, hogy megvan az emberünk mindkét szempontból. Tehát Tippit halála és valószínűleg az elnök gyilkosa is. Panaszkodik, hogy túl szoros a bilincs, az egyik detektív odahajol és még jobban megszólítja neki. Oswald felesége, az orosz származású Marina Nikolajevna Pruszakova barátnőjétől hallotta, hogy lövöldözés volt a tankönyvaktárnál férje munkahelyén. Mélységes rettegés fogja el, tudja, hogy a férje egy puskát tart a barátnőjének a garázsába. Kimegy a garázsba, megnézi, jó van, ott van a takaró. Biztos alatta van a puska. Megérkeznek a rendőrök, Marina nyugodtan oda vezet, igen, van puskája a férjének, fölemelik a takarót és nincs alatta semmi. A Marina később azt hallotta, hogy ő ott akkor biztosodni a férje ölte meg az elnököt. Később, 30 év múlva olyan nyilatkozatokat tett, hogy most már belátta, hogy nem a férje volt. Nyilván ezzel könnyíti meg saját magának, hogy túlélesse ezt a sokkot, a történteket. De még a magyar sajtó is lehozta a 90-es években azt a nyilatkozatát, akkor elmondja, hogy ott akkor azokban a napokban tudta, hogy a férje volt a gyilkos. Kennedy egy órakor hal meg a Parkland kórházba, Connelly kormányzó vállán, mellén, csuklóján, szomján sérül, egyik sebe sem halálos. Lee Harvey Oswald a kihallgatások során mindent tagad. Arrogáns, azt követel, hogy biztosítsák számára a kommunisták New Yorki védő ügyvédjét. Ő mindig kommunistának vallotta magát, nem volt tagja a pártnak, nem volt tagkönyve, de mindig ezt játszotta. Majd erről később. Akik látták a vallomását, azt mondták, mintha élvezte volna. Másnap a felesége és az anyja is meglátogathatta, és Marina azt nyilatkozta, hogy ha ártatlan lett volna, föl lett volna háborodva, úgy érzem, hogy a férje elégedett lett volna egy kicsit.
azt mondta, hogy ne higgyenek el semmit, ő senkit nem ölt meg. A moziban megütött egy rendőrt, ennyi az egész, ezért hozták be, rendőri túlkapás. Este sajtótájékoztatót tartanak, sok érdeklődő, de péntek este sok érdeklődő a gyilkosság napján becsődül. A dallasi rendőrség olyan nagy az űze, hogy kíváncsi civilek is megjelenhetnek. Jack Ruby, egy helyi bár igazgatója is megjelent az épületbe. És most ott este, ő a nővérének a bárját igazgatta, és ezért pisztolyt hordott magával, sosem használta, de éjszaka ő vitte el a napi bevételt, tehát kellett neki a kézifegyver a biztonság okáért. Ott péntek este a gyilkosság estéjén ő is megtekinti a tömegbe a rendőrkapitányságon a gyanúsítottat. Ha végeznie kellett volna bárkinek a megbízásából, ott és helyben is akkor kellett volna, mert nála volt a fegyver. Ehelyett csodálkozva nézte, annyit jegyzett meg, hogy egy kissé hasonlít Paul Newmanre. Hát szerintem Jack Ruby azért nem női szemmel nézte Oswaldot, igaz? Paul Newman egy gyönyörű férfi és egészen más jellegű. Másnap Ruby összerohangálja a várost, a rabbiát, a barátait sorra látogatja, hangosan sír és zokog, hisztériázik. Ő azt hangoztatja, hogy azért ölték meg Kennedyt, mert a kisebbségeknek is akart pozíciókat biztosítani. Jack Ruby zsidó, chicagói származású zsidó, nem mafiózó, egy nagyszájú alak, aki a bűnözőkkel és meg a rendőrökkel is jóba akart lenni. A gyilkosság éjszakáján szendvicset készített és a rendőröknek elvitte, majd amikor nem fogadták el, akkor egyik rádió, éjszaka nyitaltató rádió állomás munkatársainak vitte el a szendvicseket. Tehát össze-vissza szaladgál nyüzsög, a rabbiához elmegy, veszekszik mindenkivel, aki meg akarja nyitni a vendéglőket, ő be kell zárni mindent. Arról beszél, hogy szörnyű, ami történt. Kennedyt a saját elnökének tekinti, mert katolikus, ez egy vallási kisebbség az USA-ban, és úgy gondolta, hogy akkor hozzá hasonló zsidóknak is, zsidók előtt is megnyílik az út. Rövidre fog egy hosszú történetet. Egyáltalán nem viselkedik ravaszul és feltűnésmentesen, hangoskodva végig szaladgálja a szombatot. Vasárnap reggel kap egy telefont. Az egyik sziptisztáncos nő kér tőle egy kis pénzt, megbeszélik, hogy $24 küld neki, kikászálódik az ágyából, egyáltalán nem siet. Magához veszi a sok kutyája közül az egyiket, érdekes gesztus, kutyamániás volt, sok kutyát tartott a bár egyik szobájába, és 4 tacskó kutyája volt, ebből a kedvencét magával viszi, tehát nem gondolta, hogy nem fog hazatérni. A posta áll, a posta szemben van a rendőrparancsnoksággal, bezárja az autóba a kutyáját, fölmegy a postára, feladja a $24, ebből lesz a postaköltség 25 valamennyi, nyugodtan sorba áll, nem siet. Eközben Oswaldot át akarják szállítani a sheriff hivatal, a rendőrparancsnokságból a sheriff hivatalába. Hatalmas tömeg a rendőrparancsnokságnak az alaksorában várják. A posta igazgatója is részt vett volna a vallatáson, és ezért elhúzódott az idő. Ha ez nem történik, akkor sose találkozik Rubival. Megkérdezték tőle, hogy így akarja, hogy elszállítsák. Hát mondta, hogy nem kéne az a fekete pulóver. Hozzák neki a fekete pulóvert. Ha mindezt nem teszi meg, sose futnak össze Rubival. A postai bélyegző pontosan 4 perccel azelőtt ütik el a pecsétet, mielőtt elsüti a fegyverét. Rubi nem siet, lesétál, szembe a rendőrség ajtaja, éppen gördül be egy autó. A rendőr oldalt néz, Rubi besétál, utána kiálltak, hogy hé, maga, akkor vezetik oda Oswaldot, innen jön ki a liftből Oswald, itt a lámpa, innen sétál be Rubi, senki se veszi észre. 2 fotós készített 2 különböző képet, az egyik teljesen összeomlott, mert az egyik ezt a fényképet készítette el, a másik pedig azt hiszem, hogy 600 másodperccel később ezt a képet. Ez Pulitzer díjas lett, ez a Jackson nevű fényképésznek a híres képe. Jack Ruby egyszerűen odasétál, és te patkány, megölted az elnökömet kiáltással. A kinagyított felvételen, ezt nem tudom annyira kinagyítani, de az látszik, hogy a nem mutató középső ujjával húzza meg a ravaszt, sosem sütött még el fegyvert. Nem a fejére céloz, egy maffia kivégzésnél fejére céloznak, ugye bár mindenki tudja, vagy nyaka. És nem is a szívvel, hanem a gyomorra. Akár túl is élhette volna Oswald, egy kicsit szerencsésebb, de minden belső szervét megsértette a golyó. Oswald idáig mindent tagadott, de az igazság az, hogy, tehát most vasárnap vagyunk. Gyilkosság volt pénteken, hűha. Pénteken a este
éjfél előtt, fél órával a rendőrparancsnok, a sheriff, a kerületi ügyész megbeszéli, hogy vádiratot készíthetünk? Igen. Megvan a fegyver, az FBI nyomoz, Oswald vásárolta, megvan az új lenyomat, rajta van a fegyveren, megvan az emberünk, 12 szemtanú szemmel látta, még egy rendőrt is megölt, elkészítik a vádiratot, és elmondták volna nekik, hogy évtizedeken át senki sem fog hinni nekik, vagy legalábbis nagyon-nagyon kevesen, akkor valószínűleg nem hitték volna ezt el. Ez a gyilkosság az. Jack Ruby, amikor letepeljük a rendőrök, akkor azt mondja, hogy mindannyian ismertek engem, fiúk, Jack Ruby vagyok. Mintha azt várta volna, hogy gratulálnak neki. Meg egyszer, amikor Oswaldot letartóztatták, akkor Dallasba meg akarták lincselni az utcájárók, mert azonnal feltételezték, hogy ő ölte meg az elnököt, és amikor közzétették, hogy mégse szállítják el Oswaldot, mert rálőttek, akkor az utcán éjjenzés tört ki. A dallasziak közül sokan helyeselték az önbíráskodást. Miért is tette? Jack Ruby később azt mondja, hogy nagyon fölizgattam magamat, teljesen normálisan nyilatkozott. Azt mondta, hogy rettenetesen fölhúztam magamat, úgyhogy elkövetem ezt a tettet. Később azt mondta a börtönbe egy ismerősének, hogy be akartam bizonyítani, hogy egy zsidó is tökös gyerek. És ilyeneket mondott a látogatóinak, hogy I have balls, ugye vannak tökeim, ugye ez a balls azt jelenti, hogy férfias vagyok, ugye vannak tökeim, ugye mi a látogatók között, hogy igen, annál fogva fognak felakasztani. Ugyanabban a kórházba szállítják Oswaldot, ahol Kennedyt, tipit rendőrt, a Parkland kórházba, és hát a belső vérzés miatt megkérdezik tőle, amikor itt elesett, hogy akar-e valamit még mondani, de csak egy ilyen gesztus telt tőle a klasszikus baloldali üdvözlet a fölemeltökkel. Ugye ezt már csinálta az újságoknak korábban is, tehát ez volt utolsó gesztusa. Ezzel az ügy teljesen összekavarodik. Jack Ruby azt mondja, hogy meg kellett tennie valakinek, én tettem meg, és mint azt vártam, hogy volna a rendőr, gratulálni fognak. Barátai meglepődtek, de azt mondták, hogy illik a hisztérikus jelleméhez, még a rabbia is azt mondta, hogy teljesen hiteles, amit tett, és ez. Mit mondhatunk? Bizottságok, igaz? Ez a mama, baloldalt, Oswaldék első gyermeke, Juni, aki még Oroszországban született, Szovjetunióban, a bátyja, aki teljesen normális volt, és ez a döbbenet látszik rajta, hogy megkérdezte a bátyja, mi ez az egész, mi van? Ó, ne higgyen semmit, mondja Oswald, nem, csak rám akarják fogni. A mama pedig teljesen hisztériázott, mindenkivel összeveszett, és követelte, hogy úgy bánjanak vele is, mint Kennedy feleségével, azzal bezzeg máshogy bántak az újságírók, és azt állított, hogy a fia a CIA vagy az FBI ügynöke, úgyhogy a szakértők szerint Mrs. Kennedy nem csak Oswaldnak az anyja, hanem az összeesküvés elméleteknek is. Amikor azt követelte, hogy dísztemetést akarnak a fiának, akkor a bátyja csak azt mondta, hogy anyu, állj le, légy szíves. Ez Oswald sírja, csak ennyit írtak föl a Fort Worth-i temetőben. A mellette lévő parcellát is megvette valaki jó pénzért, de ott nem temetkezett senki, végül kinyomozták az újságok, hogy valamelyik komikus színész megvette, de nem akar oda temetkezni. Amerikában vagyunk, ugye? Jó. Johnson elnöknek nagyon fontos, hogy tisztázza a történteket. Most már Oswald megölése miatt az amerikaiaknak csak 29%-a hitte el, hogy a merénylő egyedül követte el a tettét, ezért Johnson összehívja a lehető legtisztességesebb kongresszusi tagok bizottságát, míg a leendő elnök Gerald Ford is ott van köztük, igaz? Earl Warren főbíró, a polgárjogi törvénykezés egyik vezető egyénisége a vezető, ezért Warren bizottságnak nevezik. Ez a bizottság 6 hónapon át 552 tanú vallomásait vizsgálja meg. Az FBI 25 000 kihallgatás rendelt el, 2300 jelentést készített, a titkosszolgálat 1500 kihallgatásának eredmények 800 jelentést összegezte. A Warren bizottság semmit nem fogad el az FBI-tól, CIA-tól, minden tanút maga vallat ki. Kiderül, hogy azok bonyolítják meg az ügyet, hogy Oswaldot, mint Szovjetunióból visszatért szemét megfigyelte az FBI Dallasban, de nem vették komolyan. És amikor lezajlik az elnökgyilkosság, akkor nagyon zavarba jönnek, és G. Edgar Hoover, az FBI főnök azt parancsolja, hogy tüntesnek el minden nyomot. Tehát
Az FBI-nak illet volna a titkos szolgálatot figyelmeztetni, van egy pasas, Szovjetunióból jött, agresszív, veli a feleségét, Moszkva párti és Kuba párti nyilatkozatokat tesz. Ezt az FBI elmulasztotta, a jelentést elsüllyesztették. Néha megfigyelték Oswaldot és a feleségét, Oswald pár nappal korábban bement az FBI irodájába, ott hagyott egy mérges levelet Hosti ügynöknek, azzal, hogy hagyják békén a feleségét. Ezt értelmezik úgy sokan, hogy tulajdonképpen Oswald ügynök volt, aki jelentést akart tenni a gyilkosságról, de ezt az FBI, na mindegy. Szóval az FBI utána kiderül, képzeljék el, hogy még Rubyról is volt egy iratuk. Rubyt potenciális besugónak tartotta az FBI. 4 oldal volt mindössze a dossziéjába. Mikor az G. Edgar Hoover megtudja, hogy nem csak a gyilkos oldal, a gyilkos gyilkosáról is figyelemmel kísérték, és mégse szóltak senkinek, akkor ezeket eltüntetik, és csak 15 év múlva derül ki. Na ezért gyanúsítják az FBI-t azzal, hogy akkor más is volt a füle mögött. Nem volt más, védték a Mundell becsületét, de nagyon rosszul tették. Jó, 1964. szeptemberre elkészül a Warren Bizottság 888 oldalas végső jelentése, 26 kötetet vontak össze 888 oldalá. Jelentés, elnököt egyetlen személy, Lee Harvey Oswald ölte meg. 26 kötetben vannak ellentmondások, az lenne a fura, ha nem lennének, ugye? Akkor biztosan művi az egész. Ráadásul hibás adatok is bekerültek a jelentésbe, nem volt még olyan számítógépes rendszer, mint manapság, és azt a hibás adatot közölték, hogy a 3 lövés 5 másodperc alatt dördült el. Sokan azt mondják, 5 másodperc alatt nem lehet ennyit leadni. Hát mesterlövészek bebizonyították, hogy lehet, rövidebb idő alatt is, de miután megjelentek a számítógépek, és a téren nem csak Zapruder, hanem 3 másik úr is filmezett, rengetegen fotóztak. Az összes fotót analizálták ki, mikor, hogyan mozdul meg a lövésekre, tehát minden 10 másodpercet megvizsgáltak. Kiderült, 8,5 másodperc volt a 3 lövés között. Ehhez kétszer kell fölhúzni a závát, ha már van benne egy golyó a csőben, igaz? De ezt bőven meg lehet csinálni. Ez egy magyar történetű, valamelyik magyar mesterlövész megkérdezett a magyar sajtó, hogy mit szól ehhez, és azt nyilatkozta, hogy nem lehet, szakértők szerint semmi akadálya nincs. Azt se tudjuk, hogy Oswald a irányzékkal célzott, vagy a távcsővel, ugye, mert nem tudhatjuk. Kicsit félrement a távcső, de lehet, hogy azért, mert a földre ejtette, és ezért Kennedynek jobb oldalt ment be a golyó. Azt mondják, hogy Oswald milyen rossz lövész volt. Nem igaz. Sharpshooter volt a hadseregnél, a tengerész gyalogságnál. A sharpshooter egyen rosszabb minősítés az expertnél, az a legjobb lövész. De a sharpshooter is kiváló lövész. Amúgy a 3 lövésből csak egy, nyilván fejjel célzott, egy mellé ment, egy a hátát talált, csak a harmadik talált célban, nem is volt olyan jó lövés. Ugye? Jó. Egyesült Államokban rengeteg embernek van nagyon sok szabad ideje, és működésbe lépnek az amatőr detektívek, megosztják egymással a véleményt. Nagyon gyorsan virágzó iparággá fejlődik a Kennedy gyilkosság ügyei. New Orleans kerületi ügyésze Garrison. Őt játszotta Kevin Costner a JFK filmbe. Ez a Garrison nevű ügyvéd fantasztikus hipotéziseket állít fel, kerületi ügyész, bocsánat. 66-ban önálló vizsgálatot kezdeményez, hipnózissal, kábítószerekkel kényszerít ki vallomásokat börtönök fogjaiból, végül vád alá helyezi Clay Shaw üzletembert, azzal, hogy a Kennedy gyilkosság homoszexuálisoknak a izgalmi gyilkossága volt, a melegek a férfias Kennedy elnök ellen akartak. Hagyjuk. Oliver Stone című JFK filmje 80%-ban hamis tényeket tartalmaz. A legutóbbi Kennedy könyvben 40 oldalon átsorolták a hamisításokat. Garrisonról csak annyit, hogy amikor végül is a esküdszék elé kerül az ügy, 1969. március 1-én New Orleans-i büntető törvénykönyv esküdtjei 3/4 óra alatt eldöntik, hogy a vád teljesen alaptalan, és azért tartott ilyen sok el, mert sokan kimentek a mosdóba. Közben minden segédje ott hagyta Garrisont, mert ártatlan embereket vádolt meg, ezt mindenki belátta, a felesége elvált tőle. Csak azért mondom, mert a filmben, a JFK filmben a szépséges Sissy Spacekkel kézen fogva a fehér ruhás Garrison Kevin Costner szőke szép feleségével és gyermekével együtt távozik a lemenő napfényébe, vagy illik egy amerikai filmbe. Valójában a feleség is elvált tőle, mondják néhányan, hogy ha már a feleség sem hisz egy ügyvédnek, akkor ennél rosszabb alika lehet, ugye? Jó. Ennyit erről.
Új és új bizottságok vizsgálják az eseményeket. 79-ben fölmerül akusztikai bizonyíték alapján negyedik lövés, majd az újabb technikai megoldások bebizonyítják 81-re a Nemzeti Tudományos Akadémia szakértői, hogy a negyedik hangeffektus az nem lövés volt, és nem is onnan került a rendőrnek a mikrofonjában, egy másik helyről, mert más hangokat hallanak róla. Tehát a második gyilkos negyedik lövés elmélete felvetődik, alaptalannak bizonyul. Semmilyen más golyónak, golyóütötte semnek nem találják meg a nyomait sehol. Nem sikerül bebizonyítani, hogy más merénylő is elsütött volna bármilyen fegyvert. Összeesküvés. Miért kellett volna megölni Kennedyt? Kennedy kormányzat politikai eredményei eléggé bizonytalanok, igaz? Siker, űrkutatás megindítása, gazdaságfejlesztési törvény, békehadtest létrehozása, atomcsendegyezmény, forródót, és hát a rakétaválságot úgy, ahogy megoldotta. Ezzel szemben ott áll a disznóbőrbeli partraszállás teljes kudarca, ott áll a fegyverkezési verseny folytatása. Kennedy tudta, hogy a szovjetek nincsenek előnybe, de ezt nem tette közzé, és tovább fegyverkezett az ország. Vietnámban ezer amerikai katonai szakértő volt Kennedy, majdnem azt mondtam, hogy trónalépése, tehát elnöki választása idején. Kennedy halálakor 17 ezerre emelte a számukat, szó nem volt róla, hogy kivonná a katonákat Vietnámból. Ekkor még a vietnámi háború népszerű ügy, ő pedig győzni akar a 64-es választáson, és a Kennedy család férfias macsó viselkedésével ez nem fért össze egyáltalán. Polgárjog. A választás idején megígérte, hogy egyetlen tolvonással megsemmisíti a diszkriminációt, a feketék elleni diszkriminációt a lakások elosztásánál. Ezután a feketék sorra küldték neki a tollakat a Fehérházba, évről éve minél többet, talán nincsenek ott tollak, semmit nem tett. Nem akarta elveszteni a demokrata párt déli támogatottságát, azt üzente a polgári harcosoknak, hogy fagyasszák be egy kicsit a mozgalmat, hogy ne legyenek ilyen véres tüntetések. Nem elvi, nem elkölcsön, politikai szempontból közelítette meg a polgári küzdelmet, minél több támogatót akart megtartani magának. Ennyi. Tehát igazából nem tudjuk, miért kellett volna megölni. A halála emelte fel az ő jelentőségét. Ma az amerikai átlagpolgárok 80%-a nagyelnöknek tartja. Történészek azt mondják, hogy a futottak még elnökök közé tartozott, a halála tette híressé. Nem látunk olyan ügyet, amiért meg kellett volna ölni. Maffia. Amerikai maffia nem ölt rendőrt politikus soha. Az olasz maffia ölt. Amerikai nem, mert 1890-ben New Orleansba megölték a helyi rendőrfőnököt, miután a bíróság fölmentette az olasz mafiózókat. 11 ezer fős tömeg megrohanja a New Orleansi börtönt, és meglincselnek 12 mafiózót. Szóval azóta az amerikai maffia tanult, és politikust, rendőrt, ügynököt sosem öltek meg. Bármi van az Al Capone-ról szóló filmekben, az mind-mind mese. Amikor pedig mégis valamelyik meg akart ölni egy ügynököt, mint Dutch Schultz, akkor azt Lucky Luciano ölette meg, amint azt látjuk a számtalan filmben. A maffia nem is Kennedyre, az elnökre haragudott, hanem a testvére, Robert Kennedyre. Ő indított meg eljárásokat a New Yorki és a Chicagói maffia ellen. De a mafiózók pontosan tudták, hogyha megölik az elnök, még komolyabb üldözésbe lesz részük. Tehát nem... A rengeteg lehallgatott beszélgetés, nem telefonon, még ilyen mikrofonnal lehallgatott, akkor van szó, mafiózó telefonon soha semmit nem mond, ugye? A rengeteg lehallgatott beszélgetés és azóta kilépett ügynökök, akik a könyvei magyarul is megvannak, Fedőneve, Donny Basco, Nagy Menők, ezeket a könyveket magyarul is lefordították. Tehát az egykori mafiózók semmit nem tudtak közzétenni, és semmit nem találtak. A maffia haragudott Robertre, de nem tett semmit. Kitokolnak még érte? Kik a legkomolyabb gyanúsítottak, lehetséges összeesküvők? Szovjetek? Ruscsov gyenge alaknak tartotta Kennedyt a bécsi találkozó után, ezért döntött úgy, hogy bedob egy sündisznót Uncle Sam nadrágjába, ez volt a kubai rakétaválság. Végül is ezt megoldották a szovjeteknek kedvező módon, mert igaz, hogy a Kubából kivonták a rakétákat, ahol korábban nem voltak, és ezután se. Ennek fejében Törökországból is kivonták az atomrakétát, ahol korábban voltak amerikai atomrakétát, csak ezt nem tették közzé amerikai közönség számára. Hozzá kell tenni, hogy mondjuk az atomtengeralattjárók feleslegesé tették a szárazföldi állomásosztatását a rakétáknak. Tehát ezután jött a
forródót létesítése, ezután jött az atomcsend egyezmény, egy enyhülési folyamat Moszkvával, és hát tudjuk, mi kell az oroszoknak, gabona, szerződés kötötte gabonaszállításokról. Nem állt érdekükbe semmit tenni ellene. Ha tettek volna valamit, akkor nem egy olyan embert bíznak meg Kennedy megölésével, aki nyíltan hangoztatta a szovjet barát nézeteit, kommunistának vallotta magát, Castro pártjának vallotta magát, és felvágta az elejét egy moszkvai szállodában, mielőtt állampolgárságot kapott volna. Majd erről mindjárt később pár szó. Kubaiak? Fidel Castro maga vallotta be, hogy egyetlen törekvése volt, hogy ne haragítsa meg annyira az Egyesült Államokat, hogy inváziót hajtsanak végre Kubába. Szinte bocsánatkérően közölte Kennedy fiával a 90-es években, mikor még élt a fiú, hogy hát sajnos 63-ban nem nagyon engedtek be Kubába senkit. Ez azt jelenti, hogy ha a kubai vízumot kérő Oswaldot beengedték volna pár hónappal korábban, akkor nem ölte volna meg Kennedyt. A Castro ellenes kubaiak, akik haragudtak Kennedy a disznóból beli kudarc miatt? Igen, haragudtak rá, csak éppen a 50%-uk beállt, aki túlélte a partraszállást, beállt az USA hadseregébe. Tehát tudták, hogy csak az amerikai kormányzatok kaphatnak támogatást. Remélték, hogy egyszer visszatérhetnek. Az amerikai kormány különben kiváltotta a foglyokat a disznóbeli partraszállás után, és amikor Kennedy és a felesége Miami-ba látogatott, akkor a menekült kubaiak hatalmas újongással fogadták. Különböző titkos szervezetek, FBI. Az FBI vezetője G. Edgar Hoovernek egy egész dossziéja volt Kennedyről, lehallgatták a nőügyeit, lehallgatták a szeretkezését fiatalkorába. Világháború alatt egy Inga Arvad nevű szerelme volt, akit nácikémnek tartottak, valószínűleg alaptalanul, de hogy ez nem használta hírnevének, az biztos. A család nyomására el kellett válni ettől a szerelmétől. Majd utána tudomást szereztek a rengeteg nőügyéről. Olyan felelőtlen volt Kennedy, hogy Sam Giancana, a chicagói maffia főnök szeretőjével, Judith Exnerrel is viszonyt folytatott. Nagyon zsarolhatóvá tette a kormányzatot a maffia előtt. Ezt G. Edgar Hoover pontosan tudta. Nagyon öreg volt már, és nyugdíj vált rá. Egyetlen kormányzat sem merte nyugdíjazni Franklin Delano Roosevelt óta. Túl sokat tudott. És ha valakit kézbe tartottak, az Kennedy volt, tehát inkább vigyázni kellett volna Kennedy életére, mintsem bármit is összehoznia ellene. G. Edgar Hoover végül is a hivatalába halt meg a 70-es években, mert hát a helyzetét az legjobban és legcsúnyában elnézést kérek. A következő elnök Johnson fogalmazta meg, hogy jobb, hogyha megőrizzük FBI élén, mint hogyha kitesszük, úgy fogalmazott, jobb, hogyha bent van a sátorba és bentől vizel ki, mint ha kint van és kintől vizel be. Ez a túl sokat tud az emberünk, tehát igen. A CIA valóban részt vett külföldi rendszerek, rezsimek elleni titkos akciókban, de ez nem jelenti azt, hogy a saját elnökük ellen is részt vett volna. A CIA, meg ha valamelyik alkalmazottja vagy kisebb részlege részt vesz, akkor a CIA érdekelett volna, hogy ezt le is leplezze, mert hogyha leleplezi, akkor maga a szervezet tisztán marad és rendet csinált, ha viszont nem leplezi le, akkor az egész CIA-t felszámolták volna és megszüntették volna. A titkosszolgálat? A titkosszolgálat azért került gyanú, mert azon az úton vitt a tankönyvaktár elé Kennedyt. Ezt az útvonalat néhány nappal korábban jelölték ki. Ezen az úton haladt Franklin Delano Roosevelt, amikor Dallasba ment. Ez volt a rendszeres út, a főút, tehát semmiféle okot nem találunk, hogy a titkosszolgálat. Milyen gyanúsítottak vannak még? Hát mondok néhányat, jó? Az amatőr történészek 1997-ben jelent meg Gerard Posner Lezárt ügy című könyve, sajnos nincs meg magyarul, 700 oldal, ugyanazt hoztak, mint az eddigi vizsgálatok. Oswald volt egyedül, őt egy magányos tettes, Ruby ölte meg szintén egyedül. 2006-ban jelent meg Vincent Bagliosi, 1500 oldalas ekkora kötete, benne van egy lemez a jegyzetek, még ez 1000 oldal jegyzet. Ez a Bagliosi összesítette, hogy kiket gyanúsítottak. A cinkosok között szerepel a legkülönbözőbb felfogások szerint Tippit, a rendőr, akit megöltek, Lyndon Baines Johnson, a következő elnök, a hírhet terrorista Carlos,
jóval szélesebbek, akik részt vettek az összeesküvésbe. Bagliosi 214 gyanúsított nevét gyűjtött össze a különböző könyvekből. Olyan híresek, ez Dean Acheson, Truman elnök külügyminisztere, Martin Bormann, náci háborús bűnös, George Bush az USA későbbi elnöke, Fidel Castro, természetesen John Connally, Texas kormányzója, a sebesült, Joe DiMaggio, Marilyn Monroe egykori férje, Sam Giancana maffiafőnök, Meyer Lansky maffiafőnök, Santo Trafficante és Jimmy Hoffa mafiózók, G. Edgar Hoover, Howard Hughes film producer, Hruscsov, Magruder dandártábornok, Nu asszony Dél-Vietnám elnökének a sógornője, Richard Nixon, Aristotle Onassis, Eugene V. Ostrova híres jogász, Adlai Stevenson, USA ENSZ nagykövete, Werner von Braun, a rakétatudomány atya, Edwin Walker, aki Oswald korábban rálőtt, George Wallace, Alabama kormányzója, és Zapruder a híres filmnek a készítője. És képzeljék el, még Nagy Imre neve is ott van. Ami azért abszurd, mert úgy 5 évvel korábban akasztották föl szegény Budapesten, de a Garrison által gyanúba kevert Clay elmondta, hogy beszélt egy magyar egykori miniszterelnökkel Olaszországban egy vállalkozásról, és az szerintem Nagy Imre volt, az Nagy Ferenc volt, aki szintén miniszterelnök és nagy és Olaszországban élt vállalkozóként, de egy amerikainak 63-ban nagy magyar miniszterelnök, az csak Nagy Imre lehetett. Tehát ennyi. Bagliosi 44 szervezetet sorol fel, melyeket azzal gyanúsítottak, hogy részt vettek a merényletbe. Köztük van a Ku Klux Klan, a fehér oroszok, az egykori nácik, a katolikus egyház, a francia OAS, ez az algériai francia terrorcsoport, a maoista kínaiak, a mao ellenes kínaiak, a Mossad, Dél-Vietnám kormánya, a texasi olajmágnások, illuminátusok és még a mars lakók is. Úgyhogy ennek nincs vége és hossza. Rejtélyes halálesetek. Fut az idő, nagyon röviden foglalom össze. Pár év múlva az egyik nyugati, egy londoni lap kimutatja, hogy hoppá, a tanúk közül 15-en már nincsenek életben. Mennyi esélye van, hogy ez a 15 ember elpusztul ilyen néhány év alatt? 1 a 100 trillióhoz. Nagyon jó szöveg. Csak úgy kell, aki élt a matekhoz, az látja, hol a baj. Ott kellett volna megfogalmazni, hogy nem, hogy az a kiemelt 15 ember halljon meg ennyi idő alatt, hanem a kihallgatott 2470 valahány személy közül a következő év során 15 ember halljon meg, na ehhez már sokkal nagyobb az esély, ugye? Tehát ezek erőltetett dolgok. Ráadásul igazat meg volt, csupa olyan személy halt meg, aki vagy hitt Oswald bűnösségében nem volt érdemes kivégezni, vagy pedig nagyon távol állt az ügytől. Oswald felesége máig él, Zapruder még 20 évig élt, az ügynökök mind nagyon sokáig élt, ott ültek az autóba. Garrison békésen ágyban halt meg a 90-es években, még megvolt az öröme, hogy látja a GFK filmet, hogy megint megvádolnak egy ártatlan embert a gyilkossággal. Tehát mind akik összeesküvés elméletre gyanakodtak, azok nagyon sokáig éltek. De ahogy telnek az évek, egyre többen halnak meg a gyanúsítottak közül természetesen. Ez már csak így van. Jó. Vizsgálatok zárolt eredményei. 64-ben a Warren Bizottság 75 évvel zárultatott bizonyos dokumentumokat, de nem azért, mert törvényesen a levéltár alapszabályai szerint a Nemzeti Levéltárban a kormányzati végrehajtó hatalma által indított szövetségi vizsgálatok dokumentumait ennyi és ennyi évig nem lehet nyilvánosságra hozni, idézet, a vizsgált ügy résztvevőivel kapcsolatba álló, aláhúzom, ártatlan személyek védelme érdekében. Tehát, hogy ne legyen baja annak, aki rával egy bűnöse. Ez ennyi. Ezért Brennan nem is mert később a rendőrség előtt azt mondani, hogy látta Oswaldot, mert félt, hogy bántani fogják őt és a családját, csak a Warren bizottság előtt vallotta be, hogy végül is látta Oswaldot, de akkor félelemből nem vallott. Tehát ezért zárolják a dokumentumokat. Csak hogy ezt a rendeletet kétszer is módosították. Egyrészt Johnson elnök 66-ba, információszabadság törvény, 92-ben a kongresszus elfogadja a Kennedy meggyilkolásával kapcsolatos dokumentumok törvényét, a Nemzeti Levéltár önálló gyűjteményt hozott létre a gyilkossággal kapcsolatos valamennyi anyagból. 92-re a Warren Bizottság dokumentumainak 98%-a nyilvánosságra került. Tehát ez a 2% fog valamikor a közeljövőben nyilvánosságra kerülni, de a lényegi kérdése, honnan jöttek a golyók? Hány golyó volt? Mit vallottak a szemtanúk, a fültanúk?
mit tudunk Oswaldról, mit tudunk Rubyról, ezekben semmi újítást nem fognak hozni. Valószínűleg olyat fogunk megtudni, ami érdektelen, ki kivel töltötte az éjszakát aznap Dallasba, és miért volt éppen ott, milyen üzleti ügye volt, ami miatt éppen Dallasba járt és megnézte, stb. Tehát ez a záró dokumentumok, mindig bíznak, na majd valamit találunk, nem fogunk találni. Az igazi tettes, azt kell mondanunk, hogy megvan. Az igazi tettes úgy hívják, hogy Lee Harvey Oswald. Hát itt látjuk Kennedy Khrushchevvel, a különböző gyanúsítottakkal, Fidel Castroval. Az igazi tettes itt ül kisfiú korába, egy háromszorosan elvált anya gyermeke, Lee Harvey Oswald. A mamája idegbeteg volt és hisztérikus, úgy érezte, hogy egész világ mindig ellene van. Lebeszélt a harmadik fiát, hogy iskolába járjon, úgyis mindent tud. Sértett, gyűlölködő, magányos személy lett belőle. 3 évvel csatlakozott a tengerész gyalogsághoz, ahol nagyon népszerűtlen volt, mert azt hangoztatta, hogy ő kommunista. Elkezdett oroszul tanulni azzal, hogy meg kell ismerni az ellenség nyelvét. A katonatársai nem szerették, Oswaldovicsnak csúfolták az orosz nyelv tanulás miatt, vagy Oszi Nyuszinak egy Walt Disney film miatt. Úgyhogy kilépett a tengerész gyalogságtól, ahol tisztességgel elbocsátották, majd mikor emigrál Moszkvába, akkor ezt tisztességtelenre változtatják, ugye? Abban az évben, amikor ott hagyja a tengerész gyalogságot, turistaként megjelenik Moszkvába egy turista úton, és azonnal beadja a kérelmet 59-be, hogy kommunista véleményei miatt szovjet állampolgárságot kér. A kormány elhessegeti, menjen szépen haza, egy moszkvai szállodába felvágja az elejét a fürdőkádba. Ajajajajaj, baj van, egy amerikai turistával hogyan bánunk. Legfelsőbb tanács úgy dönt, hogy egye a fene, éppen lesz egy Eisenhower-Gruzsov találkozó, ne mondhassák, hogy hagytunk meghalni egy amerikai vendéget. Minszkbe kap egy állást egy rádiógyárba, és ebben a elég szép házban kap egy pici lakást. Akkor meghallja, hogy Minszkbe költözhet, ilyetten kérdezi Oswald, hogy Szibériában van? Nevetve megnyugtatják, hogy pont az ellenkező irányba, ugye? Belarusia fővárosa. És itt Oswald néhány évig nagyon népszerű, mert ő Lee, az amerikai, ott ül középen napszemüvegbe. Egyedül itt vannak barátai. 3 év alatt megunja az egészet, alacsony a fizetés, dolgozni kell a gyárba. Halom szovjet ügynök figyelte meg őt, lehallgatták a beszélgetéseiket. Magyarul megvan Norman Mailer könyve, Oswald meséje, Oswald története, 90-es években megjelent, szép vaskos könyv, Norman Mailer kimegy a Szovjetunióba, rendszerváltás után Szovjetunióba, volt Szovjetunióba. Mindent megkap. Az oroszok azt mondják, hogy ez az ember használhatatlan lett volna. A barátai is egy darabig ügynöknek nézték, de hát egy ügynök az bele tudná tenni a filmet a fényképezőgépébe, és meg tudná keresni a rádióállomásokat a rádióba. Oswald mind a két dologra a barátait kérte meg. Ajánlom, figyelj, Norman Mailer Oswald története. Mindent megkapott Norman Mailer Oswaldról. Megházasodik, elveszi Marina Prusakovát, elég szép fiatal gyógyszerésznőt. A nagy kérdés, miért megy hozzá egy amerikaihoz? Hát azért, mert egy amerikai az egy menő férfi, és még volt két nagy vonzalja Oswaldnak. Nem ivott, saját lakása volt. A 60-as évek elején Szovjetunióban egy férfi, aki nem iszik és nem albérletbe él, az olyan vonzerő, hogy ne csodálkozzunk rajta. Nagyon gyorsan megunja a szovjet életet, azt vallotta később, hogy ez nem valósult meg a marxizmus, ez nem az igazi marxizmus a Szovjetunióban. Később Amerikában előadást tartott felkérésre egy táborba a Szovjetunióbeli tapasztalatairól. Egyik szemtanú így foglalt össze a véleményét. Kapitalizmus nem működik, a kommunizmus nem működik, kettő között van a szocializmus, és az sem működik. 62-ben visszatér, nagyon lassan és nehezen kap visszatérési engedélyt, semmi nyoma, hogy átdobták volna az oroszok. A feleségét kizárják a Komszomolból, megalázzák a munkahelyén, ez a rémes történet. Látszik szegény Marinán a búcsú pillanatában, hogy milyen aggódva néz szembe a jövővel, még nem tudja, hogy a leggyűlöltebb személyhez ment hozzá. Házasságuk elég sikertelen volt, Oswald nagyon csalódott, a hajóúton végig a nyilatkozatát írogatta, amit majd az újságírókkal közöl, hogy a Szovjetunió nem váltotta be a reményt, attól ő még azért kommunista maradt, ez lett volna a véleménye. Aztán csodálkozva kérdezte a bátyjától, aki fogadta, hogy se fényképészek, se újságírók, senki. Senkit nem érdekeltek az ő véleményei. A házasság boldogtalan, nagyon ócska, rosszul fizetett állásokból hányódik ide-oda-amoda. A feleségét veri,
agresszív, néhány ügynök figyeli őt, kitalálja, hogy most Kubát kellene támogatni, létrehozza egy pontosabban egy Kuba párti szervezetet hoz létre, Kuba párti röplapokat osztok a New Orleansba, de csak azt írja, hogy megverik a Castro ellen menekült kubaiak, és bekerül a televízióba. Nem leli a helyét sehol, különböző munkahelyeken nem szeretik őt, mert magányosan ücsörög, és néha, amikor valaki almegy, így csinál neki, hogy paf, megvagy. Pszichopata alak. A naplójának a történelmi napló nevet adta. 62-be tért vissza, 62 nyarán, 63 tavaszán postán megvásárol egy Mannlicher Calcano puskát és egy pisztolyt. A albérletük hátsó udvarában lefényképezteti magát övébe a pisztoly kezébe, a Mannlicher Calcano kezébe két kommunista újság. A feleségével fényképeztette le, minek, kérdi a feleség. Juninak, a lányomnak, a első gyerekük ott született kint, hogy majd emlékezzen rám, mondja Oswald. Marina nem ért semmit. 63 áprilisában azzal jön haza éjjel 23:30-kor Oswald, hogy agyonlőtte Edwin Walker tábornokot. Marinában meghűl a vér, másnap a lapokban megtudják, hogy valóban rálőttek a tábornokra, ablakkeret eltérített a golyót, csak a hajámen keresztül, nem lett semmi baja. Marina nagyon rosszul beszélt oroszul, Oswald nem tanította, hogy ő az orosz gyakorolhassa vele. Marina retteget ettől kezdve, és még úgy volt, hogy Nixon Dallasban látogat a férje rá, rázárta a fürdőszoba ajtót. Oswald tombolt, majd megkérte, hogy legalább egy magazin csúsztassunk be neki alatta. Valamit félreértettek, mert nem Nixon, hanem Johnson látogatott oda, de mindegy. Szóval, ez a Edwin Walker elleni merénylet, ez kimarad a legtöbb összeesküvés könyvből. Mert ez arra utal, ez a pali, ez ölni akart. Ez a pasi, ez fölkészült arra, hogy ő hős lesz, mártír lesz. Meg akarja győzni a feleségét, hogy térítsenek egy repülőgépet közösen Kubába. Marina közli vele, hogy rendben van, nagyon mulatságos látvány leszek a nagy hasammal, a második gyerekét volta, hogy rossz angolságommal, egyik kezembe a kisgyerekkel, a másikba egy pisztollyal utasokat akarom kordába tartani, amíg te a pilótákkal foglalkozol. Ezután Oswald otthagyja Dallas, lemegy Mexikó városba két bőröndel, hogy ő útlevelet kér Kubába. Fidelnek harcosokra van szüksége. A meg nem született gyerekét Fidelnek szeretné elnevezni. Sok álneve közül Hidel álnevet használta Oswald, valószínűleg a Fidel miatt. A meg nem született gyerek szerencsére lánynak született, úgyhogy nem a Fidel nevet kapta a keresztségbe. Tühöngve szaladgált a kubai és a moszkvai konzulátus között, hogy segítséget kapjon, de mindenhol gyanakodva néznek rá, és mikor a fegyvereit is megmutatja a moszkvai konzulátuson Mexikóvárosba, akkor szépen elküldik a jó büdös fenébe, bocsánat. Úgyhogy mérgesen és frusztráltan visszatér. 63 ősz, most kap állást a tankönyvaktárba. Nagyon nehéz olyan összeesküvést feltételezni, amelyben benne van a tankönyvaktár igazgatója, aki fölveszi, a barát, aki ajánlja az állást neki a tankönyvaktárba, és a titkos szolgálat, mert elrendezi az utat, hogy a tankönyvaktár előtt haladjon el. És akkor teljesen frusztráltan, magányosan, kudarcokkal teli élete végén, itt a nagy lehetőség, megtudja a sajtóból, hogy ott fog vezetni az elnöki konvoj. Marina egy barátnőnél élt, mert össze voltak veszve. És ráadásul 9. hónapban volt, és várta a szülést, és a barát, egy Ruth Payne nevű kvéker asszony mindenben segített neki. Ő is válófélben volt. Oswald hétvégeken meglátogathatta. Egy ilyen hétvégén nagy figyelemmel nézte a Suddenly című amerikai filmet, magyar címe Váratlan, amelyben mondják az énekest. Híres Frank Sinatra főszereplésével egy fiatal ember le akarja lőni egy ablakból Egyesült Államok elnökét. A film címe Váratlan. Ezt nézte meg ősszel Oswald nagy figyelemmel. Nem állíthatjuk, hogy ezért lőtt el az elnököt, hiszen Edwin Walkert már tavasszal rálőtt egyszer, de ez megerősítette a szándékait, a szinte bizonyos. A filmet gyorsan félretették a gyilkosság után, ezért a jogdíját se hosszabbították meg, ezért került Magyarországon is forgalmazásba 2000 után, mivel nem volt jogvédett a film, én magam vásárolhattam fel különböző plázákba. Ajánlom figyelmükbe. Frank Sinatra pont olyan figurát játszik, mint Oswald, társadalmon kívüli gyűlölködő ellen, még ilyen fehér pólót is visel végig, mint Oswald, úgyhogy ő is alacsony, ő is dühöng, ő is gyűlöli az amerikai társadalmat. Az elnök érkezése az pénteken volt, igaz? Oswald pénteken látogathatta meg a feleségét, és ott töltötte mindig a hétvégét. Most
csütörtökön jön. Majdnem érges rá. De hát, mert úgy volt, hogy csak pénteken jön. Oswald hosszasan kiöleli Marinától, tudjuk, költözenek újra össze. Próbálnak meg újra együtt élni. Marina mérges rá a sok hazudozás miatt, és nemet mond. Oswald elalszik mellette, mikor Marina reggel fölében nincs ott a férje, majd ilyetten észreveszi, hogy a minden pénzét, 100-valahány dollárt, nagyon nagy pénz volt, egy csészébe hagyta neki a jegyűjével. Nem értette, hogy miért. Előző este megkérte azt az urat, aki beszokta vinni a tankönyvraktárba hétfőnként, hogy most pénteken is vigye be, függönyhudakat akar bevinni. Egy papírba hosszúkás tárgyakat vitt az autójába, azt mondták, hogy függönyhudak. Természetesen az egész dallasi tankönyvraktárban nem találtak függönyhudakat. Hát ennyi a történet. A feleség azt mondta róla, hogy soha sehol nem találta volna meg a helyét, talán csak a Holdon. Ha valakinek van jelleme, hogy képzeljük el a tökéletes elnökgyilkost, a magányos, frusztrált, kielégületlen, ambíciózus férfit, aki történelmi hírnevet akar szerezni, Hélosztratos, ez ő volt. Mennyire föl lenne háborodva, tudná, hogy élete legnagyobb tettét el akarják vitatni tőle, hogy nem is ő ölte meg Kennedy. Rendkívül föl lenne háborodva. Hát én itt be is fejezem lassan, még egy viccet elmondom búcsúzóul azért, mert nem bízom benne, hogy ezt mindenki így elfogadja. Az amerikaiak többsége máig nem hisz ebben természetesen. Egy amerikai vicc szerint a összeesküvés elméletek hívei valamennyien meghalnak, mint mindannyian, és fölmennek a mennyországba, az Úr elé állnak, és Uram, kérik, most végre itt vagyunk mindannyian, mondd el végre, kiölte meg Kennedyt. Az Úristen fölsóhajt, megtörli homlokát, na jó, még egyszer utoljára közlöm veletek, Oswald volt, egyedül csinálta. Mire ők összenéznek. Hát tudtuk, hogy a szálak magasra húzódnak, de hogy ennyire. Kedves nézőink, a köztérben a Kennedy gyilkossággal foglalkoztunk. Köszönjük figyelmüket, viszontlátásra! A műsorszám termékmegjelenítést tartalmazott.